ez a sporttörténeti emlékeiből nyitunk kiállítást a mai napon, itt a Kiskun Múzeumban, az olimpiai éve keretében. Körülbelül egy olyan 4 hónapos kutató, előkészítő munka után vagyunk, és tulajdonképpen 4 óra előtt pár perccel az utolsó vitrínre is föltettük az üveget, úgyhogy be tudtuk zárni, úgyhogy miután ez a kiállítás megnyílik, valóban át tudjuk adni ennek a közel 120 évnek a történetét bemutató kiállítási anyagot. És név szerint nem sorolom fel, hiszen majdnem 100 fő az, aki ennek a kiállításnak a megvalósítását segítette. Intézmények, szervezetek, egyesületek, sportolók, magánszemélyek, leszármazottak. A köszönetet a kiállítás bejáratánál lévő falon olvashatják el, de ezúton is szeretnék mindenkinek köszönetet mondani, akik segítettek megvalósítani ezt a kiállítást. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit, és hogy elnéztem itt a gyerekeket, gondoltam, azzal is kezdjük, hogy a sporttörténeti kiállításon bent múltat tekinthetjük meg. Itt ülünk mi, mint a jelen, és itt vannak azok a gyerekek, akik a jövők lesznek a sportban és Kiskunfélegyházán.